Országosan akár 15 ezer gyermek kerülhet úgy iskolába az óvodából 2021 őszén, hogy még nem érettek rá, állítja a Szülői Hang közösség vezetője. Miklós György szerint ez azért van így, mert tavaly óta már nem az óvodák döntenek arról, hogy egy gyerek mikor válik iskola éretté. A változás értelmében 6 éves kortól kötelező a beiratkozás egy oktatási intézménybe. Ennek ellenére van arra lehetőség, hogy a gyerek még egy évet óvodában maradjon. Ezt külön kérvényezniük kell a szülőknek az oktatási hivatalnál. Miklós György viszont azt mondja, az óvodák gyakran nem adnak tájékoztatást a szülőknek arról, hogy lehetőség van az iskola kezdés halasztásának kérvényezésére. Az volt a visszajelzés, hogy csupán 44%-ban kaptak pedagógiai kérdésekre is kiterjedő tájékoztatást. 15%-ban még az is előfordult, hogy az óvoda egyáltalán nem tájékoztatott arról, hogy van egy ilyen lehetőség, hogy kérvényezni kell. Itt mi elsősorban a kormányzatnak a szervezését hiányoljuk, nem az óvodákat hibáztatjuk ebben. Az iskola érettséget vizsgáló kérvények beadása után a gyerekek állapotát a pedagógiai szakszolgálatok munkatársai mérik fel. Az intézményrendszer Tolna megyei vezetője szerint nem történt olyan változás, ami indokolná a Szülői Hangközösség félelmeit. Király Gabriella azt mondja, az újdonság csupán annyi, hogy míg tavalyig az iskola érettséget csak az óvoda és a szülők kezdeményezésére vizsgálták, addig 2020-tól ezt már csak az oktatási hivatal megbízásából tehetik. A módszereik viszont ugyanolyan alaposak, mint a korábbi években. Azt látjuk azonban, hogy az oktatási hivatal minden egyes esetben figyelembe veszi a szakszolgálat véleményét, kizárólag akkor, hogyha valami jogszabályi alapon ütközik és nem lehet, tehát figyelnek erre. Az óvoda is, a szülő feltöltheti az óvodai dokumentumokat is, a gyermekről készült fejlődési lapot, orvosi vizsgálati eredményeket, tehát tulajdonképpen csak annyiban változott részünkről ez a dolog, hogy más a kirendelő. A gyerekek vizsgálata során többek között felmérik a kicsik koncentrációját, feladattudatát, számolási készségét, illetve tájékozottságát. Király Gabriella azt mondja, Tolna megyében 2019-ben 250, 2020-ban pedig 300 gyerek iskola érettségét vizsgálták.